Na hát üdvözlök mindenkit, szervusztok, sziasztok ezen a szép napon. Igen, itt egy kis ablaki bevilágosodás, kis fény fog látszódni majd rajtam. Folytatni fogjuk a... Várjátok egy kicsit. Szóval folytatni fogjuk az Assassin's Creed Origins végigjátszásunkat, és a Valhallán is végig fogunk menni. Az a lényege ennek az egésznek, hogy nem csak AC lesz, tehát ne jegyetek meg, nem csak AC lesz a csatornán, de most jelenleg nincs más olyan játék, amivel szívesebben játszanék, úgyhogy most ez lesz egyelőre. Origins, utána Odyssey, aztán Valhalla. De a lényeg, hogy közben lesznek más játékok is, tehát amik frissen megjelennek, abba bele fogunk kezdeni, jó? Csak ezt akartam mondani, de már nem is pofázok, hanem visszadom nektek a hangot, az élőképet. Én itt magamnak szépen beadom az MS-imet. Yes. És akkor igazából baktalós. Meg a God of War-nak most intézem a izéért, úgyhogy don't worry, srácok. Intézem a God of War-nak is a mentését, hogy meglegyen. Na, de beszélj ezzel a izével a nagy templomban, jó? És ez itt hol a tökönbe van? Jó, már nem itt. Ugye itt megcsinálgattuk gyorsba a izéket. A mellékveszteket, és akkor most itt a városban nagyjából azért már meg vagyunk. És ide kell jönnünk. Perhaps we forgot some part of the ritual. I will vomit if I hear more. Have no doubt of this. If our child dies, I die. No, my Lotus, do not speak like that. Oh, yeah. I must go to the seer's house. Leave me be. Hát az már mi a tetőn. Ez a bika. High priest. I'm sorry. I have come to seek the lizard. Oh, the lizard. One more affliction for Memphis. The city withers in the darkness of a curse. Disease, pestilence, the poisoned stink of the air. Betegség, dögvész. The apis gulsick Az and ápis nearly bika up to death. szinte halálos beteg. Basza. Gods have abandoned us. The people look to me for guidance, but I am as lost as they. Hush! Apis, how have we wronged you? Hush! The curse touches even my own house. My wife, Timehotep, has miscarried 3 times this year. She's with child again, but if she loses a 4th... I will look into this curse. Vett valami My járvány van. wife's seer can't help. His house is to the southwest. If the gods are responsible, I will kneel beside you as they strike us down. Basza. Érdre a látnok házát és beszélj vele, jó? Beszélünk a látnokkal. Jó, mik ezek a bugok, te? Azaz, sok healthünk nincsen amúgy, csak mondom. Out of the way! Out of the road! Várjatok már egy kicsit.
Ja, bocsánat. Grow, O light! Come forth, O light! My child! Oh! You have come at last. Who is this man? He is the deliverer. Many years I have waited for him. De mégis mire szabadítjuk fel őket? Quick! Help me dream my child away from death! Let us proceed with the ritual. Milyen hülyeségekbe Bring me hittek, the nem? cauldron. I am the master of secret things. The form of the soul that rests in the heaven. Sophis, reveal yourself here today and answer me without falsehood. Biztos. Let your eyes be opened. Devoid of moisture, come forth from the stream. Sophis, let their eyes be opened. Let your eyes be opened! Kapunk egy ilyen fasságot, és akkor gondolom megint van, lesz majd valami. Hülyeség. Obscenu got clear. Húna szarba vagyunk. What is this god's forsaken place? Hol vagyunk most? I must keep moving, or be swallowed by the desert. Jézusom, hol vagyunk? That shadow. That is the soul eater. Igen, mi ugrálunk inkább. Mi az a kúró kígyó? Oh, you doorkeepers who guard your portals, who swallow souls and who gulp down the corpses of the dead. Nagyon sok istenben hittek amúgy az What a egyiptomiak. journey I have made. The things I have seen. I am but one of you. De minden esetre érdekes. Ne haragudjatok meg egy pillanat. Itt is vagyok. Ugye a bájáknak ez lenne amúgy alapvetően a ruhája, csak mondom. Tehát, hogy ez lenne az alapruha. Mi a lóbüdös nagy fasza ez?
Ez mi volt? Anubis, Lord of the Dead. That crazy old fool poisoned me! Ah! Poison! Most ezt... I take the bow! I sweep the sky with it! So Apep can be hurt! Igen, kapja. Érdekes vízikígyó. You will not devour my heart! De jó Isten, mi a tököm ez? Jézusom. Ra, protect me! I am here to rise up the destructive one. Igen, nagyon He's jó. weakening. Új, az gyönyörű volt. I knots the cord and lashes the shrine together. You will not devour my heart! Hol van? Ah, doesn't it? Jézusom. Aha, jó. I am the great one within his eye. Nem kapja. De mire ezt a szart felhúzza, gyerekek? Return to the Chaos Sea. De ez ilyen vízikígyó genyó? Tehát, hogy... Igen, az a kritikus pont amúgy neked a nyakánál, az biztos. After we tear the dwarf apart, I need to get to solid ground. It is not my time yet. I need to get to solid ground. I will not go into the Valley of Darkness. Ó, hogy bazd meg, hát. I need to get to solid ground. You will not claim me, destructive one! Igen, már nagyon kevés a healje. Ez az, nagyon jó. You will feel the Sun God's wrath! I will destroy you! Die, Soul Eater! Be gone! Sweep Megvan. Hát ő volt a lélekfaló. Hát micsoda haluzás volt ettől, gyerekek, hát. Azért ez kemény. Igen, itt a játék kicsit meg is volt terhelve, néztem, hogy a gépem az hogy terhelődik, azért kemény volt.
Érdekes. Azt nem értem úgy, hogy a játék miért nem ad itt is azt a skint, amiben amúgy vagyunk eredetileg is. Az micsoda? Érdekes. I have traveled through the tomb, dark and lonely ground. Na, megint a fiunk. They are returned, safe from him who would close their eyes in darkness. My child lives. Praise to the gods. What do you see? Your enemy and hers are the same. Egy és ugyanaz az... Hát ezt eddig is tudtuk. The temple food, he who prepares it, poisons your womb with flesh of the dead. Go and slay the poisoner and lift Memphis out of evil. Praise to him who will deliver us all. Érdekesek voltak ezek az egyiptomiak, maradjunk annyiba. Gyors mentés. Aya! My love. Are you well? Van egy kis I'm matróz better csaj. for seeing your face. Megint elmennek kurelni, gondolom. Dika víziló. There's a strangeness in your eyes. What afflicts you? Dreams. Of our son. GYÍK. The high priest's wife has been poisoned. Her seer claims that her poisoner is our enemy. The lizard. I believe so. The Apis bull is also at the point of death. Let's go to the temple. We can speak more of your dreams on the way. Nem megyünk a templomba, jó? Come, we'll take a boat for speed. So, how does it feel to be Magi to the whole of Egypt? Like trailing after an ant colony sometimes. But I am proud to serve those in need. As am I. And proud to serve the Queen. Have you spoken to the high priest? Yes, in advance of the Queen's arrival. She's coming to Memphis. Yes? The exiled ruler appears in the heart of old Egypt. That will set the young Ptolemy on notice. It lifts my heart to see you, GYÍK. Aya, you are the one joy left in my life. I want you at my side again. I am bound to the Queen's service. And our bond? It means as much as ever. But we have seen the Order's evil now. We can fight it, shoulder to shoulder. I've promised the Queen. What has she done for you that I have not? She lifts my gaze to the horizon. I will never stop mourning what we lost. Never. But I must make a world that is larger than our griefs, so that no mother ever again lives what I have lived. Aha. After I killed the lizard, After you kill the lizard, I will leave Memphis. Elhagyja Memphis, then I nem? will follow.
Let us hunt together, as we did before. You said dreams troubled your mind. Do you want to tell me of them? No. I would rather not burden you. Nem We will sietünk. need to speak of it someday, once the suns have settled. Once the sands have settled. When will that be? Soon, I hope. Where should we begin? Check the god's enclosure. I'll speak to the priestesses. Of course. Give me the dung heap job. Pasharemta would use a taster for the god's water. These are offerings to the bull. They seem sound. Szegény bika. Your coat has lost its luster, Shining One. And your flanks are hollowed. Hathor give you strength. Hathor adjon neked erőt. Havesbaktálod. Ez egy karám. The best way out is through. Hát nem átmászok, lett volna egy szerintem a hivatalos fordítás. Az a kulája. Pitch pits. Half my father's herds died because of this. Igen, barackot kapott. I should search the place where the god's food is stored. I will have you soon, poisoner. Hey, do you feed the Apis bull? No. Them girl priestesses take care of all of that. Do you know where his fodder is kept? In that building over by the stairs. But they shut it up last week when the bull got sick. My thanks. The Ide bull's kéne sickness bejönni. could come from his food. But it is too soon to say. I need more evidence. Food for the bull. The rest is likely stored inside the shed. Peach pits. If the Apis bull was fed with these, that would explain his sickness. And the necklace here. One of the twin priestesses wore something like it. Let us see if the other is missing a wage from her. Greetings, sisters of As I Osiris. thought, one priestess is missing her necklace. This is a subtle way of poisoning an animal. My sisters, this is surely an accident. One, maybe, but not a bushel. We had to save Pantratis! Hey! Who? Our brother! Bandits ripped him away from us as we walked in the market. They forced us to poison the god. They told us they were gonna feed our brother to crocodiles in the sweet. We have not Általában slept through the fenyegetve. night since. I'm so sorry. We had no choice. We never... Something's wrong. These are not curses. The Order is surely behind this. Na, rend van nem mögött, ez biztos. Go to the Temple of Hathor without me. The twins cannot be left alone. Hogy a Mirázsba tök jó, hogy ott végig tudsz menni egy egész mapon úgy, hogy egész városon, ahogy simán át mentünk ugye rajta, tehát egy át parkúroztunk, itt ez nincs így. Amúgy az Odyssey nem lesz egy könnyű falas, srácok, az hosszú játék lesz nagyon. Tehát az a sztori is nagyon hosszú, meg a mappok is hatalmasak, szóval nem lesz egyszerű.
Stand now. Can't be sure. You... Hey, what? Megpróbálok most tényleg assassinozni. I should be cautious around here. I suppose wine is too much to hope for, but may I at least have a drink of water? How about I pour piss down your gullet and call it wine? What a vulgar thing to say! Hold on. A safe! You Pantrates. I am. Praise the gods for bringing a strong warrior to save me. You are injured. I will carry you home. Nem jó embert vittem el. Csak hogy tudják, hogy írtunk mindenkit. Azért így kezdek rájönni, hogy lootolni annyira nincs értelme a játékban, de vannak cuccok persze, de fejlődünk anélkül is, hogy lenne bármiféle. Tell me Lényegi. about your kidnapping. Best not to speak of it out in the open. Besides, my wounds are making me very tired. Hazavisszük a faszit. Amúgy jó hülyék az őrök. Tehát így az AI elég hülye a játékba. Here is my house. Before we go inside, let us speak. I prefer to spare my sisters the ugliest details of my story. Of course. The man who ordered my abduction is a priest of Anubis Anubis egy at the nagypapja Great az... Temple. Anubis egy A papja priest nagy in templom. Pasharemta's circle. How can I find him? He wears a blue scarf and has a terrible cough. The lizard. Az a gyík. He is marked. Pantratis! Are you hurt? Did they mistreat you? They kept me tied up, fed me little but crusts of bread fit for beggars. Ne féljetek, megszabadítunk titeket ezektől. This is the lizard's work. And so I must stain my hands with another priest's blood. The order is everywhere. To protect Egypt, I would kill 1,000 priests. 1000 papot is megölnék. Így van. You and I are pledged to violence. Now. And always. Kéne már egy jobb ruha. Amúgy. Csak mondom. Pasharemta should know of this. He waits at the palace. I have horses for us nearby. What are you waiting for, my love? Hát megyünk, Gecó. Shall we race, like we did in Siwa? Only if you're ready to lose. Bold words. I will see you back them up. Eat my dust! What is the price for winning? You'll never find out! Hatalmas verseny. You're Mondom. slower than Ramses, and he's been dead a few years now. You can't keep that pace!
Try me. Hát tényleg nem tudod, tehát ez így van. Faster, beast, faster. I need to prove a point. Hát ez sima liba volt. Seems I have come out on top. Seems you have. We all have weaknesses. Yes, and yours is winning graciously. What is this about? The queen is about to speak. Let's go and listen. Nachte, hiert en bed. Out of my way! As they rule, the gods curse our land, withholding the river's floods. But as the living goddess ascends the throne, the waters will rise again. Through me, Memphis shines as rubies set in gold. Through me, Egypt triumphs. De jó az íjászmaszk. És jól néz ki. I cannot lose them. They must know my voice is that of the goddess. My queen, The Apis bull persists in ailing. we have found the cause of his sickness. He was poisoned. Who did this? The twin priestesses. Have them boiled to death inside a bronze bull. Goddess, no. They were coerced. Their brother was kidnapped by a priest of Anubis with a blue scarf and a cough. Hetepi. But he is amongst my closest advisors. Those living in one's shadow Mégis mi are the lenne? least worthy Ilyen of érdekes. trust. If even Hetepi is against me. Your wife and child were threatened by him, but now they are safe. We can overcome this. The priests of Anubis will be conducting rites in the great temple. Look for their masks. My blade will serve as well as his. No, that's me. I care not who kills the priest. Let it be done before we head to Heraklion in the north. Igen, utána Heraklionba megyünk. Ugye az már görög város volt. Tanun the father breathes strength into your arm. Jó, Hetepi a gyík. Ugye? Gondolom én. De jó az a maszk. Hogy az Anubis maszkok kurva jól néznek ki. Is that the man I seek? Nem ő az. Priest of Anubis. What is it, Hetepi? Szerintem ez lesz az. Nem?
fights among his brothers. How many priests does one city need? Another priest of Anubis. Azt most melyik? Igen, be tudunk jönni, mert csak meg kell Only one of nézni. these priests has to die. I must strike carefully. Ezt kell nézni, ez köhög? Ez az, aha. Ez az, de honnan szedjem ki? Nem akar onnan eljönni? Hey, what's going on here? Mi vérzik a fejünk? Most azt kéne megvárni, hogy eljönne onnan a csávó. Jó, oké, fulladozik, ez nagyon jó, de... Nem akar onnan eljönni? Csak oda kell mennem most, komoly? És azon gondolkozok, oda menjek-e? Ezt csak úgy nyírjam ki? Hát akkor oda menjek, ezt csak kinyírjuk. Jó van, ez volt a lényeg. The lizard! The priest who cursed Memphis! I serve the ways of old Egypt. Old Egypt asks a heavy price. Innocents mutilated. Children ripped from the womb. The high priest's name abused. His name was Muck before you arrived. The masses are the cattle of the gods, driven by the herdsman's whip. You are one of them, Bayek. You are a cow! It is will that drives me, not fear. Oh, yes? And who passes the whip over your back? Who demands that you stay in your car with my death? Ki követeli, hogy... Aha, nagyokat mondom úgy a faszi. Jó fordítás. I have my gods. Now face yours. Hát az ki lett nyírva. By your death, the curses of Memphis are lifted. I should report to the others. Nem fájtolunk. Jó, hogy megakad a játék, mint például most is. Tudom, ez mi az a bug.
Menjél már bajek, bazd meg. És itt kinyírok valakit, és nem követnek. Tehát, hogy így a Mirage-ban ez nem volt ilyen egyszerű, ott tényleg asszasszinoskodni kellett. Tehát ott az ténylegesen jobb, mint itt. Itt csak bemész, szétdarálod az enemiket, azt viszlát. Bocs, látjátok? Simán átjövök rajtuk. Lényeg, hogy megvan egy GYÍK. És így is betölt a játék? Tegyük hozzá. Na, itt van Cleo. My queen, they acted only to lift the threat on their brother's life. Curses will trouble you no more. It's a mosque. What could have driven him to such madness? Memphis is yours again. Ours. These dark matters settled, we can finally prepare for the festival of Apis. May demons feast on Hetepi's car. And may those guilty of Chemo's death soon follow. Kleopátra jó fej, amúgy. Jó. Megvan a GYÍK is, már a harmadik is megvolt. És akkor most az Ápiszi ünnepség lesz. Ugye Ápisz az egy szembika volt. Mint kiderül, de Ápisz az a történelem során is sokszor feljön, mint például a galloknál, stb. És a rómaiaknál, szóval hogy az több helyen is ott van Ápisz. A szent tehén. Az igen, bazd meg. Habi hírhajója van neki, hallod? A nagy fára, jó. Na ez igen. Konkrétan kitakarítottuk neki az utat. És akkor Aya elhagyja most Memphist. It is agony to leave you, but I must go on alone. Aya, I will stand by my duty. where will your duty take you? North, to set the sea aflame. Igen, ő inkább ilyen Black Flag type amúgy az Aya. Ő ilyen matróz. A csaj. I walk on your water. I hope we will hunt together again soon. Until then, let us take this night as ours. Bajek és ájásokat kurel. Valljuk be. Hát most így... Na, megvan akkor a GYÍK feje. És a GYÍK. És akkor 23-as szintűek is vagyunk. És akkor mi a kövi? Oké. Célpontok. Megvan a hiéna, Tarka, a GYÍK, Scarabeus, Hetepi. És akkor jön a Krokkesz. Hetepi sötét befolyását egész Memphis megérezte, Bajek még az álmok birodalmán keresztül is üldözte őt, Hetepi Memphis nagy templomban vesztette az Istenek szem előtt. És most a krokodil fog jönni. Jaj, ezt sem hagyjuk ki, ez is benne lesz ebben a részbe. Most kicsit hosszabb lesz ez a rész, mint az átlag, jó? Felszerelés. De csak egy ratyi íjat kaptunk. Bár ez nem gyenge, de akkor azt meg már ide nem ezt akartam amúgy berakni, csak mondom. Hanem ilyen nagyobb lövetűt. Szóval nincsen? De ez gyors, azt tudni. És akkor ide berakjuk ezt. Elég good.
Na, 2 képességpontunk van. Most agyharcos csinálunk, vagy látnokot? Szenu bezavar. Ez se hülyeség. Ez lesz. Igen, van íjász, tehát van külön íjász, ugye vadász, az íjász, a látnok az ilyen mérgezős téma, meg víz alatt, meg mit tudja, meg van ugye a konkrét harcos. És akkor most tudjuk követni a kilőtt íjat? Hát nem ebből. De hát nem tudom követni. Mi az a hülyeség? De várjál már. Ezt nem értem, hogy ez most miért... Igen? De ezt nem ilyen íjjal lehet szerintem. Sőt, biztos, hogy nem. És nekem meg olyan íjjam nincs. Amelyiken van célzó is. Ha. Amúgy ezt fogjuk betenni, akkor is, mert ez arany. Tehát ez nem szar. Így. Ez érdekes, most ezt nem értem. Mi van? Jó, mindegy. Menjünk már el egy... Ezt mondja, hogy ez most nem kell, ez az nem érdekel. Egy kovácshoz, az itt van. Legközelebb pedig itt. Vagy nem menjünk már el oda? Itt nincsen? Itt az a baj, hogy nincsen, jó? Akkor oda nem megyünk most el. Viszont nekünk a küldetésekbe ide jövünk. Utaz Fayumba. Jó. Elutazunk Fayumba. Azt viszont kattal beletesszük szépen ügyesen, jó? Hogy itt a utat nem kell néznetek, jó? Az nem már nagy vasszizdasz. Jó. Itt vagyunk, közben megérkeztünk a helyszínre. Hát nem történt semmi, szóval csak átjöttünk ide. Itt vagyunk Fayumba, és akkor itt csináljuk a dolgokat tovább. Próbálok most már tényleg csak a főküldivel foglalkozni, meg az itteni mellékküldikkel, ha itt ad a Fayumban mellékküldiket, itt gyorsan szinkronizálom. At last, in the Fayum. I will root out the agents of the crocodile. És akkor oda kell majd mennünk, jó? Kicsit adtunk az életerőnkre, de majd kéne egy jobb ruha. Mert ez nagyon uncsi már, ez a ruci, ami rajtam van. Másszál már föl rajta, Basim, bajek hát. Jó. Oda kell felmenni, gondolom az lesz a szinkronizálós pont. Nincsen a kereskedőknél se semmi extra. Hát az az íj, amivel én tudom követni a izét, az nem tudom melyik íj. Minek ilyen célzója van, csak az nem tudom, hogy melyik lehet. Az az íj. Fingom sincs. Szenu érzékelési távja megnövekedett. Zsa. In a new climate of restoration. The biome is being raised above its humble beginnings.
guided by the principles of Greek. Igen, a görög megszállás alatt volt, mondjuk Nick, he's not here. I need to find out where my informant is. A lot of damage, but no blood or signs of a fight. Maybe he fled before this happened. These scrolls tell me nothing useful. I should check upstairs. Ó, szegény kutyája. Az Anubis kutya, ez annyira gyönyörű. The child's doll. Oh, I'm gonna kill this necrotiades crocodile. Scrolls and ink. Nothing that tells me where Hotefres has gone. Wait, feathers. From a messenger pigeon. Culture for all. Greek and Egyptian knowledge joins in a new climate of restoration. The biome is being raised. Ami postagalamb hely. De vásszál már föl! Igen? A krokodil tudja, ki vagyok. Az egyik szolgalmat már letartóztatták, a katonák hamispádakkal elvitték őket közé katonai táborba. Jó van a krokodil. Táncoljunk, annyira szeretné velem harcolni. Az előbb el kell kapnod. Aha, elmenekül. A letter left behind by my informant. It looks like he fled, but the soldiers caught his servant. If the servant is still alive, you'll know where Hotefres is. They'll be holding him at the nearby military camp. Jó, akkor megyünk oda. Halt! Stay there, you! Speak French. Tell me of your needs. Soul. Hát nincsen semmi normális ruha. Tehát semmi normális ruha nincs. Azért nem veszek, mert nincs egy rendes a játékban. Stop you, right there. Itt ez a mellékveszt, ez az, ami így felsorolna a questeket itt, vagy ez csak egy ember? Mert akkor azt nem csináljuk meg. Prosperity for all! Latest census figures show increased wealth for all in Fayum. Thanks to the great Ptolemy's aid for Greek investors, profits have continued to multiply. Igen, ez csak egy ember. Prosperity for all! With increased acquisition of Egyptian land and the use of Greek farming methods, A Fayum az farms in the kicsit Fayum pici. now have more success than ever. Halt! Stay there, you! Holdolj anyádnak. Krokodil Isten szigete. Egy hajón van. Na. 26-os. Jó Isten. Igen, az a baj, hogy ezek már nem kicsi szintűek. Én még nem vagyok olyan magas szinten, hogy ezt én le tudnám hozni. Megpróbáljuk ettől függetlenül. De amúgy be tudnék lopakodni és csak simán hozzá, és akkor nem kéne egyáltalán meghalnia senkinek. Itt tudok belopakodni fönt. De alig kapok szintet, tehát hogy így... Igen, itt be tudunk lopakodni, azt tudja. I must be careful now.
Igen, nem tudom megölni se, az a baj. És a felszerelésem sem... A szintem a kevés. Az a baj. De majd itt mindjárt belopakszunk. Huszonötös. Please. I've told you everything I know. Who are you? A friend. Hold still and stay quiet. I will get you out of here. Ó, hogy basszájba, nem lehet fölvenni. Nem tudok fölmászni vele. Wait a sec. Hell no. Rip you to shreds. A nyelvedet. Hát ez így nem lesz jó. Ezek szétvernek a francba. Aha, jó. De az a baj, hogy még mellékküldim sincsen olyan, amivel ezt meg tudnám csinálni, hogy lenne legalább olyan mellékvesz, de nincs. Ez mennyit adna? Mellékküldetés, de szerintem ez nem adna annyit, hogy ez is 25-ös szint, tehát hogy az meg akkor mi a szart csináljak? Ez a főküldi, ehhez meg már 40-es szintnek kell lenni. Ez is 35 események, ez is 40-es, tehát hogy nincs is itt olyan, amivel tudnék szinteket lépni. Mert nincsen, csak ez az egy van. Ugye megnézzük akkor ezt. És akkor ez már egy másik rész lesz, srácok, akkor, mert az a baj, hogy túl kevés a szintem. Tehát ide nem lehet ide jönni, úgyhogy 23-asok vagyunk. Ehhez rohadt kevés a szintem. Promises peace and plenty. A new age of wealth under the guidance of What gas? What are you talking about? Lost hump? See? Okay. That was harder than it should have been. Ennis. Net hell. Έλαβε νυν ίστη εγώ. Neck. What is that? The gods are rumbling. It came from just north of here. Must have something to do with this curse. This jar does not belong here. I think there is movement inside. Így. What happened here? I should ask her. This jar does not belong here. De oké, ezt tudjuk. Another foreigner cursed by Wadjet. That is 3 this week. Those useless Greeks had it coming, if you ask me. But what do I know? I am just the lowly Egyptian caretaker who cleans up after the naked Yadit. Hey, be careful what you say. People have died. I need to look around. What you need to look at is the color of your skin, son. Harmony is what we need. Look, some of us have built a shrine in a cave under what is left. Maybe I will. Korsók vannak a barlangon kívül. Balon nyugatra van. Ah, I can smell the burnt flesh. Ott lesz. Ez is amúgy 25-ös szint kéne. Jézusom, mi az a sok hulla? These jars are the same as the ones I saw in the Greek area.
They are breeding the snakes here. Gods, I hate snakes. Ó, basszom meg. Snakes again! Why did it have to be snakes? Ugye a rohadás. Gondoltam. Passza. Ezeket nem kéne kitörni. Van egy olyan érzésem. De az absztragó katonával miért érdemes játszani? Mindjárt kinézzünk oda is, hogy ott mi van. Ez a baj, hogy nagyon kevés a szintünk. They are breeding the snakes here. Gods, I hate snakes. An elaborate shrine to the serpent goddess Wadjet. Így. Tenni gyümölcsözik, tenni görög már arról beszél, hogy el akarják hagyni fajumat, a többi csatlakozni fog hozzájuk, ha folytatjuk terünket, folytatom a gondok szerepemet, de folytatod a kígyók gondozását és kiveszed a célpontokat. Csak a görögök hajnak meg, nem lehet lépni áldozat. Ki akarják írni a görögöket. By the sound of it, I'll not have to find the caretaker after all. He has already found me. Caretaker, the snakes were yours. You serve Greeks? Come on then, you wacky Ionian slaves. Do your master's bidding like a good Greek dog. I fight for Egypt. Who do you fight for? I serve no one. Ez a baj, igen, tehát hogy még egy mellékküldetéshez is gyengék vagyunk. They are breeding the snakes here. Gods. An elaborate shrine to the serpent goddess Wadjet. They are breeding the snakes here. Gods, I hate snakes. By the sound of it, I'll not have to find the caretaker after all. He has already found me. Így megcsináljuk. Üdös köcsög. This is what Ptolemy has done to Egypt. A land out of balance, full of hatred and strife. At least I can rescue the hostage. He's being held by the caretaker's men at Panuki. The caretaker is using the goddess to kill Greeks. Why such hatred? I would be sad. It is just as Nanifer warned through his stutter.
Egypt has lost harmony. More of the caretaker's handiwork. These unfortunate Greeks were in the wrong place at the wrong time. Hát ez ilyen. De csak aki kell szabadítsak valakit, az is olyan jó lesz, mert ha ott is 25 pluszosok vannak, akkor nem fogok tudni senkit se kiszabadítani. The caretaker's hideout must be up ahead. Mine now! Eat this! He's legend, man. Got a clean You are a god! Stand up! I will nail him! I can hit him! Hát nem igaz. Na végre. Látjátok, hogy kurva kevés XP-t kapok mindenért amúgy. Tehát, hogy lófasz. Lófasz XP. Ah, the smell of rotting flesh. What is going to happen to that stupid, stuttering Greek inside? He's going to be sacrificed to Wadjet when the caretaker gets here. Blood sacrifice? The priest stopped that years ago. Our ancestors followed the true path before it was corrupted by false teaching. That's why Wadjet abandoned us to the bastard Greeks. You will pay! You are dead! Mine now! Time to die! Got you now! There you are! Hát ilyen nincs. Komolyan, geci, ez nem egyszerű. 23-as szinten van, nem tudok ezzel mit csinálni. A pusztulat vigye ki komolyan. This area is off limits. What is going to happen to that stupid, stuttering Greek inside? Go out! Damn you! Jó, nem sebez rám többet, de ez akkor is szink. Thank you! Standard fire! There! Time to die! Megvan. Can you stand? Thank Serapis you're here. I don't think so. They beat me. Be still. I will carry you out. És most mit kell vele csináljak? Na.
Ja, itt a fogoly. Behalt a játék, vagy mi van? Be. Most ezzel mi történt? Nem dobja ki. Another shrine to the snake goddess, Wadjet. Szerintem behűlt a játék, csak van olyan érzésem, hogy... Nagyon. Fresh fruit, grain, wine. These must be gifts from the caretaker to his men. Itt a faszi, felveszem és nem tudok vele mit csinálni. What? Eat this, you shit! Oké, még mindig nem tudok mit csinálni. Aha, hát én ezt is nem értem. Fölmegyünk a tevénkhez, mert az sem akar megmozdulni. Na, megvan. Can you walk? They beat me. They beat me because they thought I'm Greek. Wait, what happened to your stutter? I was scared when I first met you. It makes me stutter. By the gods, is nothing true. Well, I'm alive, but Egypt is out of balance. that is the end of the caretaker's cult. But Nanifer is right. Egypt is out of balance. And that is the order of ancients doing. Na, kaptunk érte XP-t. És kaptunk egy íjat. Ráadásul nem egy szaríjat. Ez nem egy szaríj. Kritikus halál, találat, mérgezés találatkor. Ahogy ezeket is kivesszük innen most már. Nem tudom, mert... Ja, mert van. Ez de menő. Ez jó gyors lövő. Ez fasza. Jó. Pajzsból is van 2. Hát, ez jó lesz. És akkor még mindig 25-ösnek kéne lenni. Szóval ránézünk a térképre, gyerekek. Van-e valami mellékküldi? Van. És akkor megcsináljuk ezt is még. Aztán egy kicsit majd abban marad az Origins-ezés. Jaj. És hát, hogy most már annyi lesz. Még ezt az egyet gyorsan megcsináljuk, mert nem tudunk haladni a főszállal, srácok, és utána nyomjuk.
De hát 25-ös szinthez azért, na, de kell a szint már. Keep back! This doesn't concern... Are you the Philakitai? Yes. Try not to trample the scene. My apologies. As a protector, I'm... A fellow protector? Ah, yes, I see your badge. You are a magi. From the old kingdom. Wow. This is the latest in a series of chilling ritual murder. I may be of some use to you. Perhaps you could help investigate. The cultists usually leave a message. I haven't figured it out yet. We could check the temple. You said there have been other murders. The cultists are murdering temple Nem acolytes, is tudom, csak hogy public gyakorolni. figures in Karanis. No one knows why. Anyone could be their next target. The Greeks are terrified. They're saying locals are involved and are calling for blood. This is a lot of blood. Someone was bound and tortured here. Jön be, látjátok, már görögül van írva, tehát itt már azért megszállás alatt volt bőven Egyiptom. It must have been... A Greek god where an Egyptian god once stood. This would make some in Egypt very angry. Hát Someone igen. has smeared the god with green paint. The head has also been covered. Wait, something else is up there. Serapis' face is hidden and defaced with more green paint. The green mask of Wadjet has been placed here. Wadjet is goddess protector of Upper and Lower Egypt. Someone is making a clear statement. But how did they get up here carrying all of this? Amun. This is written in blood. It is still wet. The murderers are going to kill the High Priest next. We have to find him. The Philakitai should know where he is. Philakitai, I found the cultist message. They're going to kill your High Priest next. The High Priest? By Serapis, no. Karani's spirit will die if he does. We need to find him. When? His villa is nearby. I know of a spot overlooking it from a safe distance. This way. We can see the whole area from the temple wall. Your temple is the reason for this trouble. It is a bitterness for the locals. Inkább mászok, igen, tudom, hülyeség. That's absurd. It has increased industry and trade. Everyone has benefited. Your dead acolyte and high priest may not agree. Gods, the trouble I'll get if the high priest lies dead. We must hurry. It's the high priest. Those men have him surrounded. You must help him. Quickly, get to the main entrance and act when I do. Yes, or I could stay up here as lookout. Kitaláljuk őket. Yeah. They were going to sacrifice me. You are safe now. It is fortunate you are not at the temple. You would already be dead. Serapis, they would have butchered me. These Egyptians are prayerless demons. It was an Egyptian who saved you, priest. Remember that when you pray and give thanks. Na, ez is megvan. I came as soon as the fighting began. I see I am too... You have interesting time. Egyptians unhappy with the Greeks here. Seeing a Greek god in place of their own. Understandably. You have not seen the last... Sadly, This depends on your idea of progress. Progress... Jó. Fasza.
Így csak 24-esek vagyunk, az a baj. Egy képességpont felszerelés. Pajzs. De azt itt nincsen semmi. Jó, távolsági képességek. Egy képességponton van, hát most azt már nem nagyon tudom elszórni sehova se. Igen, ez már 3, ez 2, ez 1. Jó, még van, még mindig egy mellékveszt. I saw you with a falak. I am. Please, we need your help. Yesterday, my husband witnessed something frightening. We're already hungry because there's no grain. Let me talk to your husband. Jó, oké. Beszélj a kőfaragóval. Hát, beszéljünk a kőfaragóval. Bocsi, hogy ezeket átugrom, skacok, csak próbálok haladni. Egyszerűen képtelenség kihagyni ezeket a dolgokat. Nem szabad. Nem szabad, mert most is csak 24-es vagyok. Minimum 26-os színűek kell lenni az, hogy a katonákkal meg tudja küzdeni. Ahhoz, hogy haladjon a főszál, mert egyszerűen nem lehet. Tehát szerepjáték, srácok, az ilyen. És mondom, ez csak az Odyssey, az a Origins, meg az Odyssey most jön. Ezután majd. Stonemason, your wife has been to see me. Shh! How did you get up here? By a moon that one? Calm yourself. She said you saw... Yes. No! Yes. Now please, just leave me alone before... Be van szarva a csávó, jó? Templom alá. Halt! Stay there! They will attack on sight here. Na ez a jött cucc, ez jól jött. This looks like the place the stonemason told me about. Wait a second. Rip you to shreds. Megkúrjuk. Na, ez szép volt. By a moon. What has been done here? Someone called the Butcher is strong-arming farmers. I need to find him. I should follow this trail of loot. A bathing Sobek. Must be in water. Sobek in water. Jó messzire kell menni. Gyere csak, hopp. Igaz, gyorsan megcsináljuk. Hogy felökleltem. Aztán srácok, vége van a mai résznek, mert én is sokat tettem bele. Azt annyi. Fürdőző szobek. Szobor közelében. There's a Sobek ruin not far from here. The Butcher's loot could be nearby. Those are guards. This must be the place. The bathing Sobek should be close. Igen, ott van a vízben.
Kinyögi, hogy rosszak a... Jó, rossz a gál. Aranyrúd. There is an engraving on the chest depicting Soknobayo. That is a village west of here. The coins are in bags normally used to store grain. Did this come from a storehouse? Föl kéne menni. Úszunk. Mi az a sok krokodil, ami így meg van halva? Jó, ez nem volt meghalva, bocs. Igen, és akkor be kell jönnünk ide. Még ezt megcsinálom, skacok, aztán tényleg húzok a vérbe. De oda csak be kell ugrani, nem? Greek and Egyptian knowledge joins in a new climate of restoration. The Fayum is being raised above its humble beginnings. Hey, you! That is a lot of guards for a simple storehouse. This must be the place. I have to get past them if I want answers. Time has come. Kill you. Ja, nem ezt akartam. Az csúfos volt. Will be nearby. What are these goons hiding? I hear they took his arm at the butcher's order. I guess we are common thugs now, not soldiers. Shh! Keep your voice down. Come. Worms take you. Well within range. Got him lined up. Hello. Kidaráltuk. This is it. The butcher is in the villa nearby. It is time this butcher and I had a talk. Konkrétan itt ki is tudunk menni, ha? A palatial villa, built on the backs of Fayum's farmers, no doubt. Ez igen, gyerekek, milyen képek vannak a falon, nem tudom, figyelitek-e? Ez a mészáros. Ah,
Here's the Vlaka who's been messing with my business. We were just discussing you. You've been stealing grain from Fayum, starving people for profit. You're not from Fayum, are you? Your speech reeks of the countryside. That grain belongs on Egyptian tables. You naive backwater Malakia. I take orders from above. If not me, someone else will do this. This is business. People pay what they owe, or I take it. It's not personal. I give you a choice now. Leave me alone and live, or die here. Others thought the way that you do. Then they murdered my son. Everything is personal. You filthy nekatiadet! Ja, de ugye idióta, gondolom. Hát ezeket kinyírjuk gyorsan. It ends here. God, take care of this. Hello. Most ez a gárgya? Nesze neked, paraszt. May the hidden one greet you. The Lord of the Duat awaits. Na, ezért érte meg ezt is megcsinálni. Az XP-ért. Jó van, srácok, itt fogjuk folytatni a játékot, én megyek. Aztán annyi. Köszönöm a figyelmeteket, és köszönöm a lájkokat, ha esetleg dobtok, meg kommenteket, meg mindent, a feliratkozást. Folytatjuk hamarosan. Sziasztok!